Hát sziasztok, én nem T-Hero vagyok. Ez pedig Drakensang Online. Ez az első videóm. Rögtön ezt a sorozatba szeretnék belekezdeni, addig bejelentkezek. Ez egy online játék, szerverek vannak, külső nézetes, egér kattingatós, tudod, egérrel kell irányítani. No, és szerverek. Szerintem ez a játék nem a legnépszerűbb, ez a játék. Nem a legnépszerűbb. De azért vannak rajta elegen. Szóval nem tudom, laggolni fogok-e így. Na mindegy. Van 3 európai szerver, a Heredur, Grimmag és a Veriam. Itt nagy eséllyel találtok magyarokat, szóval céget alkotni, csoportba menni, fejlődni, magyarokkal értetek is egymást. Úgyhogy ez a 3 a legjobb, a Heredur a legkihasználtabb, de nem úgy kihasználtabb, hanem úgy legtöbben használják a Heredur szervert. Én is ott játszok. Itt van az Agaton Tegan, ez már itt szerintem nem találtok magyarokat. Itt nem jó játszani szerintem. Aztán PvP, Balor PvP. Ez pedig PvP szerver. Na. Ja, vágjunk kicsit bele. Jaj. Hát keves vagy. Na. Töltődik is. Itt van a karakterem, 14-es szintű. Nem fogom felvenni az egészet, de a maximum szintig 45-ig szeretnék felfejlődni. Mondom, nem fogok mindent felvenni, mert pendikemmel veszem, és hát akkor egy videót megcsinálni, egy vizébe, Sony Vegasban megcsinálni több nap, szóval egy gameplay, 20 perces gameplay-jel még levizéli, rendeleli addig, az egy 2 nap. Szóval na, 10 perces vizék lesznek. Meg is nézem, mennyi az idő. Bocsánat. 11 óra 11 perc. Akkor... Na mindegy. Kezdjünk is. Itt szerintem nem fogok játszani ebben a részben. Csak bemutatom az egészet, jó? De a következő részben remélem gyakran lesz videó, mert hát ja, 10 perces videókat feltöltögetni nem olyan nagy szám. Na, meg is mutatom a kasztokat. Ez itt a sárkányharcos. Ez egy közelharci karakter, de itt le is van írva, sárkányharcos. Az erős harcosok bátran vetik rá magukat az ellenfelükre, és állandóan készen állnak a harcra. Sárkányvér dühet tombol bennük, így képesek legendás harci technikák bevetésre. De is. Harc köz a szlogenjük, hogy mi harc közben szárnyak solgását halljuk a szívünk dobbanásával együtt. Ezt nem nagyon értem, szóval miért pont szárny solgását hallják? Nem? Inkább mondjuk hegyek dübörgését. Az a szívük dobban sem jó hagyjuk. Körmágos. A harcos mágusok bölcsességükkel és szellemük erejével olyan titkos hatalmat birtokolnak, amelyek képesek még a legveszélyesebb összecsapásokban is felülkerekedni. Mottójuk, szlogenjük, ki hogy hívja, leghatalmasabb fegyver, a tudás. Ezt értem? Kalandvadász. Szerintem ez a legjobb fala. Hát mondjuk nem tudom, mert másnak lehet, hogy éppen a sárkányharcos vagy a körmágus. Nekem ez a legjobb, szóval ijász. A fürgevadászok nem csak halálosan pontosan céloznak, hanem a pengés íjaikat közelharcban is remekül használják. Ez nem teljesen igaz, mert egy skill van közelharcra, mondjuk igen, kapsz egyet talán 3-oson vagy 4-esen, vagy 5-ösen, nem tudom. Aztán meg csak 18-ason. Itt a ilyen furcsa vizé, az csak egy vágás, nagyon picit sebez, szóval nem nagyon jó közelharcra. Tanulni használják mozgékonyságuk és ügyességük miatt nehezen kiszámítható ellenfele. Na.
a mottójuk: mi őrködünk a világ egyensúlya felett, íjjel és pengével. Jó. Itt van a törpemester, ez egy új karakter, nemrég jött be a izébe, a Drakensangba, és nem is elérhető. Szóval csak hozzáférés van. Ha hozzáférés szeretnél a törpemester osztályhoz, a következő, ügyesek vagytok, következő lehetőségek közül választhatsz. Eléred egy másik karakterrel a 35-ös szintet, szóval valamelyikkel felmegyek 35-re, és majd lesz ebből bemutató, meg a többiből is, remélem sikerül bemutató. Ugye kalandvadásszal 45-ös szintet akarjuk elérni, úgyhogy majd elérhető lesz. Vagy megszerezheted ezt az osztályt közvetlenül, 760 forintért lehet megvenni, és prémium tagságot vásárolhatsz. Ezt is meg kell venni. Na. Hát nem akarom most megszerezni, köszi. Törpemester, az a neve. Egy törpe ritkán jár egyedül, főleg nem a remek mechanikus találmányai és szerszámai nélkül, pont ezért hasznos társ lehet a harcban, vagy éppen veszélyes ellenfél. Szerintem ezen már látszik, hogy kicsit újabb kori, szóval ez mágia, kard, itt meg már puska, meg látjátok már, majdnem olyan, mint lézerpuska. Ma javítjuk meg a világot. Vissza is megyünk, és ja, szerintem ez a videó ennyi is lett volna, ez csak egy kis bemutató videó lett volna. És ennyi elég is volt. Hát ja. Nem tudom, kicsit játszak. Még ha van 3 perc, akkor a topszitot megjátszok. Jó. Játékkezdés. Megmutatom. Ugye különlegesebb irányítás, semmi. Szóval ahova kattintasz, oda megy a kis bácsikád. Most még nem töltött be. Jó, mindjárt betölt. Ugye vannak tementek, zuhanó árak. Ez nem minket nagyon érdekel. A Dragon felbukkanása. Ez sem nagyon érdekel most nem. De a napi bejelentkezési bónusz az érdekel. Az érdekel. Azt adja. És a napi kihívás. Ő meg 300 méltó. Nem tudom miért méltó szörny. Szóval azért méltó, mert írtja a népet. Mindegy. Jó. Ő meg 300 méltó szörnyet. Ő meg 15 méltó játékost állíts elő egy tárgyi munkapadon. Én szerintem ezt fogom választani. Kihívás elfogadása. Jó. És én kaptam egy íjat most. Itt van. Ritka reflexív. Wow. 80 igazság kristály szükséges ahhoz, hogy ez jó legyen. Hát kedves. Kis meglepetés, jó bőrsapkahat. Köszönjük. Felismerés drága köve. Ezt csak nagyon kell, beladjuk. És akkor irányítás, ahova kattintasz, oda megy. Bizéke. Így lehet vezetni. Karaktert. Ki lehet rakni a képességeket. 6-ossal így lehet aktiválni a bizéket. Aztán itt van, hogy ezek a cuccok. Melyikkel lehet ezt aktiválni. A tab, hogyha ide teszek egy skillt, megnyomom a tabot, akkor változtatja. És akkor a következő videóban lesz a rendes játék, majd egy kis a vodont megmutatom, meg a többi videókát is megmutatom. Na, oké? És akkor ez a videó ennyi lenne. El fogom érni a 45-ös szintet. És szerintem nem minden mozdulaton lesz felvéve, mert már 14-esen kezdtem, de ezután se lesz minden mozdulaton felvéve. Na, sziasztok!